Van melegedős playlistem amúgy. Képzeljétek el, Itt ide csináltam ért egy melegedős mindenki. playlist. Miért van péniszed? Mi az? Esküszöm, azt tetszett, hogy van melegedős péniszem, mondom, mi a szar? Nem, Aiden kell egyáltalán. Jaj, nem. Aiden tér. A profi kiejtés. Stop. Every time. Még túl fiatal vagyok a halálhoz. Nem a 13-as mólón vagyunk? Nem, kormányzó vízesésem vagyunk. Ne csatlakozott a flash-el, meg fogok halni. Áldozz fel magadat, kell gyerek, ja, fogyizó elé. Mikor info, az előbb megint elmentél mellettünk. Tudom, hogy itt vagytok, azt vágom, de értitek, felnézek ma az égre, és az égen sem vagytok. Megvan. Guggolj le oda. Alice? Ja, hogy Alice még... Ja, hogy Alice... Visszajött. Alice, fordulj Fordulj meg! meg! Alice, fordulj meg! Te is Tudod, és jöttél guggolj el. le!